A rakétát átadom, a stafétát soha. Ha leteszem a blantot, vajon mi az oka? Felveszem a macsétát, egy nagy sétát teszek. Vérpecsétes tapétát, a csokrétát veszek. Csak krétát eszek, azért ilyen beteg a szöveg. Prózkéta se, inkább aszkéta leszek. Nem használok szalvétát, a poétát teszek. Én veszem a puskátát, muskétát cseszek. Az arcodba, a sírodra, bokrétát nyesek. Konkrétan ezek a tények, az újonc és a lényeg. Csak a pesti események, ahol a ranglétrán szerzem meg a legfelső fokot. Felpattintom a tokot és tüzelek. Nem kell, hogy adjál blokkot, csak okot nem üzletelek. Húzod ki a kokót, aztán meg a beledet. Másképp fogalmazok, naker biznisz veletek. Azt hiszitek melegek vagytok, mert felütitek eleget. Hagytok magatoknak utcákat meg tereket. Remélem oda fagytok, a hangom is már bereket. Foghatod a fejedet, ez nem a ti teletek. Olvasd el a teletek, szedik oldalát. Tuti belemelegetsz, már x-elik oda át. Az ki belegebedett, mielőtt elege lett. Vége lett, csúnya baleset, mégis megesett. Tanulság jövőre nézve, ne szíts csak a rögöset. Jó, vagy az se.